Szeretettel köszöntjük nézőinket, a mindenkinek jár az unalom mai beszélgető partnere, Paudics Béla. Szervusz Béla, köszönjük, hogy eljöttél. Sziasztok! Jó estét! Tudod-e, hogy mikor lesz a következő MJU előadás? Természetesen, hogy a tudnám már, csak a hülye nem tudja. November 20-a kedd, 18 óra. És azt tudod-e esetleg, hogy hol lesz majd? Hogy a francba le tudnám. Belvárosi Közösségi Háza, volt IPK. Kossuth utca 1. Ahogyan azt már kedves nézőink megszokhatták, természetesen a magas színvonalú humorest most is közel 2 órában várja majd az odalátogatókat, mindösszesen 490 forintért. A büdös 409, hát hogy a van ez, hogy az én az önálló estémen nem tudok megújulni? Ezek meg itt 500 forintot fizetnek a 32 000 eseményből. Hát hogy a életben van ez, komolyan mondom? Béla, élőadás! Nem nyugszok meg a kutya, úristen, nekik komolyan mondom. Mindenkinek jár az unalom. November 20-a kedd, este 18 óra, 490 forint, a pofám leszek a most már Élőadás! hogy édes, majd kivágjátok, MJU, röhögnem kell.